Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves egybegyűltek! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm a Nemzeti Művelődési Intézet munkatársát, Pálmai Évát, és a kiállítás főszervezőjét és atyát, Nagy Vincénét, népi iparművészt, népművészet mesterét. Az Újra jöttünk és örökítünk programot tavaly évben kezdte el önkormányzatunk együttműködve a Nemzeti Művelődési Intézettel, amelynek keretében több helyi lakos is részt vett és megismerkedett a hímzés tudományával, akár csak hobbi szinten is. Ennek a program részeként létrejött és elkészült hímzéseket tudják most megtekinteni. Felkérném a Művelődési Intézet vezetőjét és a képzés vezetőjét, hogy ismertesse a programot, illetve mondjon egy-két szólt az eltelt foglalkozásról és a kiállított tárgyakról. Szeretettel köszöntök én is mindenkit a Nemzeti Művelődési Intézet Komárom-Esztergom megyei irodájának nevében. Köszöntöm a megjelenteket, és köszöntöm Nagy Vincénét, a szakkörünknek a vezetőjét, illetve a szakkör tagjait is. Külön szeretettel köszönöm polgármester úrnak a szavakat, és nagyon örülünk neki, hogy a program itt is elindulhatott. Én a Komárom-Esztergom megyei iroda módszertani referense vagyok, és ebben én szerveztem, illetve én voltam a felelőse ennek a programnak az iroda részéről, és erről szeretnék egy néhány szót szólni. Az Újraöltünk és Örökítünk program a Nemzeti Művelődési Intézet mintaprogramjaként indult el 2013-ban, akkor még néhány megyében, és 2014. októberében bővült a program, és akkor volt szerencsénk nekünk is csatlakozni hozzánk. Hozzá a megyében 5 településen indult el a program, Súron, Bakony-Sárkányban, Császáron, Piriscében és Bajon. A program célja, hogy újjaélessze a hímzőszakköröket, hogy a hímzőkultúrát népszerűsítse, és olyan településeken indultunk el, ahol nem működnek hímzőszakkörök. Nagyon örülünk neki, hogy a kiállítást itt a megújult művelődési házban tarthatjuk, és nagyon remélem, hogy majd a későbbiekben is folytatódni fog a szakkör, immáron már talán nem minden héten, és talán Marika nem fog tudni minden héten eljönni, de reméljük, hogy az egyik szakköre ennek a megújult művelődési háznak lehet a hímző szakkör is. És nagyon köszönöm mindenkinek a munkáját. Nagyon köszönöm a segítőknek, akik szervezték, polgármester úrnak, hogy befogadták a településre, és nagyon reméljük, hogy mindenkinek lesz alkalma, hogy megcsodálja az alkotásokat, ami ezzel a fél év alatt születtek, hiszen októberben indult a program. És én is szeretném, és szeretettel köszöntöm Nagy Vincéné Marikát, aki súri származású, és külön az ő szíve csücske volt, hogy itt a településen is elinduljon a program. Ő ugye a Hagyományok Házának az oktatója, háromszoros aranycsipke díjas, és nagyon régóta oktat már, 20 éve, 25 éve Tatabányán tart szakkört. Én azt gondolom, hogy emellett a Magyar Csipkekészítők Egyesületének elnöke, és még mondhatnám tovább, hogy a Népművészeti Egyesületek Szövetségének alelnöke, tehát azt gondolom, hogy nekünk megtiszteltetés volt, hogy vele is dolgozhattunk ebben a programban, illetve rajta kívül még más Csipkekészítők Egyesületének más tagjaival, és a Komárom-Esztergom megyei Népművészeti Egyesület tagjaival. Úgyhogy kérem, hogy fogadják szeretettel a kiállítást. Én is nagy szeretettel köszöntök minden jelenlévőt. És hogy itt szakkört tarthattam, az kimondottan az én ötletem volt, mert amikor az Éva megkért, hogy ajánljak mestereket szakkörvezetőnek, akkor kérdezte, hogy vezetnék-e szakkört, és mondtam, hogy hát, ha valahol megalakul, akkor én csak Súron vezetnék szakkört. Úgyhogy én így kerültem ide, nem volt a programban addig Súr. Hát azt gondoltam, hogy nagy érdeklődés fogja kísérni ezt a programot, egy kicsit csalódtam ebbe. És azért is szerettem volna, ha egy jó szakkör alakul Súron, mert itt hímző szakkör sosem volt. Azért nem is tudok helyi hagyományokat oktatni, hanem először arra gondoltam, hogy az obor-vidéki hímzést fogom tanítani, de mivel az asszonyok nem nagyon jól látták ezeket a vékony szálakat, ezért egy erdélyi árapataki mintát
kezdtem el velük varratni, amiből elkészültek a párnák. Nagyon rövid volt az idő. Egy héten egyszer találkoztunk, közben volt karácsony ez az, úgyhogy nagyon kevés idő maradt az asszonyoknak, de olyan lelkesek voltak. És nagyon örülök, hogy volt egy általános iskolás kislány is, és én úgy gondolom, hogy ez alapozza a jövőt. Én köszönöm a szakkörtagoknak, hogy megtiszteltek azzal, hogy részt vettek a szakkörön, polgármester úrnak, hogy ezt lehetőséget engedte nekünk, hát Évának meg, hogy beszervezett. És mindenkit szeretettel üdvözlök úgy, mint Suri, és fogadják szeretettel ezt a pármunkát. Köszönöm a figyelmet! Köszönöm szépen én is a kiállítás megnyitását, az elismerő szavakat, a sok munkát, törődést, amit átadott a Suriaknak. Az következne hát, hogy a Nemzeti Művelődési Intézet részéről egy emléklapot szeretnénk átadni azoknak a résztvevőknek, akik részt vettek a foglalkozásokon, a képzésen. Kérném Pálmai Évát, hogy adja át az okleveleket. Köszönöm szépen! Remélem, hogy mindenki van a közelben, a körünkben. Az első résztvevő Banai Éva. Én is gratulálok, és fogadja szeretettel. Banai Simonetta, a legfiatalabb tartunk. Én is gratulálok. Szincsik, nagyon örülök, hogy taníthattalak. Sok sikert. Kovácsné Árvai Magdolna. Nyemcse Kálmánné. Takács Lászlóné. Köszönöm, hogy a lehetőséget. És Kis Gáborné. Köszönöm szépen még egyszer minden résztvevőnek a munkáját, és arra biztatok mindenkit, hogy most egy kötetlen programban, amíg nem kezdődik el a fél négyre hirdetett átadási ünnepségünk, amelyre képviselőasszony Jelesztor már kisbért elhagyva úton van Súron, addig lehetőség van közelebbről is megtekinteni a elkészült műveket, vagy akár a szakértőktől kérdezni az egyes mintákról. Köszönöm, hogy megtisztelő figyelmet.